Vége van a szemináriumnak, és őszintén szóval én nagyon sajnálom, hogy vége van ennek a 3 napnak. Én szívesen jönnék holnap is, és holnap után is, és tanulnék Menisztől és a társaimtól. Azt érzem, hogy egy nagy szakadékot hidalt át ez a tréning a résztvevőkkel is, a rengeteg gyakorlattal is, játékkal és érzéssel, ami az elmélet és az életben való megvalósítás között tátong. Olyan megélésekben volt részünk, és személy szerint nekem is részem, ami nem helyettesíthető elmélettel, nem helyettesíthető könyvekkel, írásos gyakorlatokkal. Benne kell lenni, hogy az érzés maga feltörjön az emberből, és megélje a teljes mélységében, és itt ezen a szemináriumon ez megtörtént. Megtörtént az, ami sok ember fejében kérdés, hogy lehet az, hogy egy csomó mindent tanultam. Én nagyon sokat foglalkoztam, és foglalkozom jelenleg is önfejlesztéssel, de az én fejemben is voltak kérdések. Mert nagyon mélyre kell ásnunk akkor, amikor a megoldásokat keressük. És ez a tréning nagyon mélyre ásott. De olyan formában, hogy az ember nem érezte meg, mert a játékok során, a gyakorlatok során Menisz, a vezető észrevétlenül segített bennünket ezekbe a mélységekbe, és valami csoda, ahogy most érzem magam. Aki még nem vett részt ezen a szemináriumon, én csak remélni tudom, hogy egy picit át tudom adni azt, ami bennem történt, talán a mosoly, a gesztus, ez szavakkal nehezen kifejezhető. Itt, ugye ahogy mondják, itt kell lenni. Rengeteg a gyakorlat, rengeteg az érzés, rengeteg a sírás és nevetés, és a probléma egyszerűen megtalálja maga a megoldását. Bekerül az árba a kulcs, és ott a megoldás. Ki kell próbálni. Befele kell hallgatni. Aki most nézi ezt a videót, figyeljen egy picit befele a szívébe, és hogyha azt érzi, hogy igen, itt a helyem, akkor jöjjön, ne vaciláljon, jöjjön. Jó lesz.